A negyedik rész ott indul, ahol az előző rész abba maradt. Tehát Jason fekszik a földön, a baltáját pedig lefoglalják a rendőrök. Ezek után Jason testét felpakolják egy hordágyra, de kimutatja, hogy mennyire nem tetszik ez neki, így hát támad. De tudatják velünk hamar, hogy igazából nem él. Mit ijedezel, halott? Így hát ennyivel letudják az egészet, és felpakolják a mentőautó hátuljába. Majd az éppen zabáló korboncnak valamiért felpakolja a fánkját Jason hullájára, amit nem tudok megérteni. Később Jason újra támad, kimutatva azt, hogy még mindig nem kedveli a párokat. Ezek után a filmipar legkomolyabb színészkedését látjuk. Az idegosztályra! De mivel Jason egy felettébb sértődékeny lélek, ezért nem tud beletörődni abba, hogy meghalt, és abba se, hogy most be lesz zárva ide. Így hát kinyitja az ajtót. Na de a korboncnak sem lehet túl nagy biztonságban, ugyanis hamar lecsap Jason. Ezek után az ápolónőt is elintézi. Ezek után egy igen régi gépen egy nagyon-nagyon retro játékot láthatunk, amit egy űrlény játszik, akit az anyukája fodrászhoz akar küldeni, pedig igazából nincs is haja. Menjetek el a fodrászhoz is! Jaj, ne! De ennek az UFO láthatóan nem örül. Ezek után megvilágosodunk, és látjuk, hogy igazából csak egy srác van a maszk alatt. Ezek után egy autóba megláthatjuk a hullajelöltjeinket, akik valamit valahol énekelnek. Kislegény, üldögél a főben, arra megy a prériboz, megmaradja benne. Ezek után látjuk Pamela Voorheesnak a sírját, aki Jason anyja. Na de hogy a sír ne legyen egyedül, láthatunk egy túrázót is, aki stoppolni akar. De úgy látszik, hogy készült arra, hogy nem fogják felvenni. Azokból neki áll megenni egy banánt, de nem tudja túl sokáig élvezni az ízeket, mert megjön Jason. Később az őrlény fiú, azaz Tamás, kukkol az ablakon keresztül, amitől láthatóan megőrül. Majd az autóból kiugrik Gordon Freeman, Tamás pedig szalad utána. És itt élőben is találkozik a hullajelöltekkel. Megérkezik nővére, aki elrontja a pillanatot. Eztán hazafelé úton lerobban az autó, de minden próbálkozás ellenére Tominak nem sikerül megszerelnie, ezért segít nekik egy arra járó túrázó. Később az egyik nő úszkál egyet a kristálytóban, majd pedig meghal. Ezután a pasi rátalál a holttestére, aki ettől nagyon megijed. Neki is iramodik, de tököllövi Jason egy szigonypuskával. Ezek után meghal még valaki, majd pedig a történelem legkomolyabb párbeszédét hallhatjuk. Fölmegyek, jó? Álmos vagy? Nem. Nem akarsz az alsóágyon aludni? Miért? Te fönt szeretnél? Nem. Mindezek után anyuka kimegy, és meghal. Később a megérkező testvérpár nem találja meg anyjukat, ezért a nővér bebújik egy sátorba. Ezek után valaki támadásba lendül, és amikor reménykednénk, hogy végre jön egy kis akció, kiderül, hogy ez csak a túrázó. Mindeközben az egyik srác dugóhúzót keres, amit Jason kedvesen oda is ad neki. Majd Jason nagyon bedurvul, hiszen kihúz valakit az ablakon. Ezek után megöl még valakit Jason. És még valakit. Ezek után a csávó holttestére rátalál a barátnője, de ő se húzza már sokkal tovább. Majd Jason ellopja a biztosítékot, gondolván, hogy részt tartalmaz. Majd Tommy nővére és a túrázó egyedül hagyják őt a házban, ameddig a szemközti házat csekkolják le, ahol aztán találnak mindent. Egy patkányt, egy öngyilkos kutyát, és még Jasont is. Ezek után Jason behajítja a túrázó holttestét, majd pedig elfogja Tomit. De a nővér még kalapáccsal sem képes észt verni Jason fejébe, így hát szöget üt a fejében egy gondolat. Vagy hát inkább a tarkójában. Ezek után Jason nem tudja az ajtót rendeltetésszerűen használni, így hát megkalapácsozza a falat. Majd pedig belemászik egy tévébe. És amikor azt hinnénk, hogy ez a támadás hatékonynak bizonyult, Jason tudat minket arról, hogy nem. Jason a nővérkét átkergeti a szomszéd házba, majd pedig az önszántából kiugrik az ablakon, amit őszintén nem tudom, hogy hová tegyek.
Komolyan ebbe a filmben mindenki kretén. Majd látjuk, hogy Tamás a legjobb időt választott a hajnyírásra. Majd miután a nővér visszatér a házba, érzi, hogy Jason követte, Tommy pedig még mindig vágja a haját. Ezek után Jason keze ketté lesz vágva, ami nagyon jól lett megcsinálva. Tom Savininek hatalmas gratuláció. Ezek után Tommy még mindig hajat vág, majd pedig látjuk az eredményt, ami eléggé rossz lett. Olyannyira, hogy ez még Jason figyelmét is eltereli, amennyi idő alatt a nővér le tudja csapni a fejéről a maszkot. Majd a maszkkal együtt a macséta is leesik a földre. De egy cseppet se kell aggódnunk, ugyanis a jó szívű Tommy ezt azonnal visszaadja jogos tulajdonosának. Majd ölelés, de hoppá, Jason él még. És ezt Tommy észreveszi, és ahelyett, hogy elmenekülne, inkább megagyalja Jasont jobban.